Sziasztok! Üdvözlünk a Two Generations csatornáján. A mai videónk is a Star Warsról fog szólni, méghozzá a második része. Így van, az eredeti Star Wars trilógiáról fogunk egy kicsit beszélgetni. A Star Wars egyike a világ legnépszerűbb történeteinek. A filmeken kívül számos könyv, képregény és videójáték is készült ebből, az eredeti trilógia pedig 1977, 1980 és 1983-ban készült. Érdekességük az, hogy az első filmnek ugye még csak az volt a cím, hogy Star Wars, így ahogy halljuk, és majd csak később kerültek be az időrendi jelzők, mint hogy négyes epizód, igen. Meg az új remény. A történet dióhéjban összefoglalva, egy gonosz erő uralkodik a galaxis felett, a birodalom, élén pedig a kegyetlen Darth Vader. Ez a gonosz erő hatalmas űrhajókkal rendelkezik, hadsereggel, valamint a halálcsillaggal, ami egy gigantikus űrállomás, amely képes egész bolygókat felrobbantani. Mivel egy olyan kristályt használ, ami a történet szerint a bolygóknak a magját is alkotja. A felkelők a Rogue One-ban ellopják a halálcsillag terveit, amelynek készítője ebbe egy gyenge pontot rejt el, és hogyha ezt fel tudják robbantani, akkor el tudják pusztítani az egész hatalmas halálcsillagot egy láncreakciót elindítva. És itt akkor térjünk ki egy kicsit a Rogue One-ra. Ugye az leginkább arról szól, hogy hogyan építették meg ezt a halálcsillagot. Ki építette meg a halálcsillagot? Így van. És hogy kerültek ezek a tervek a felkelőkhöz? Igen, mert a halálcsillag építője az akarata ellenére volt ott, rákényszerítették, hogy építse a halálcsillagot, és elrabolták a családjától, a feleségét meg is ölték, a lánya pedig bujdokolni kényszerült, és mivel ő nem akarta megépíteni a halálcsillagot, ezért elrejtett benne egy gyenge pontot, és ezt aztán a felkelők tudtára adta, hogy ezzel segítsen majd elpusztítani, mert tudta, hogy ez nem egy jó célt szolgál, és szerette volna, hogyha legalább egy remény marad az elpusztítására. Na most a Rogue One-ról még csak annyit, hogy a címét szerintem nem a legjobban fordították le, Zsivány 1-esnek fordították ugye magyarban, és hát itt zsiványokkal nem sok közös pontja van, ez inkább arra vonatkozik, hogy going rogue, valaki vagy valami leszakad a csordától, leszakad a többiektől, és teljesen váratlanul és teljesen kiszámíthatatlanul cselekszik. Ezt szokták mondani farkasokra, oroszlánokra, akik elszakadnak a többiektől, és portyázásba kezdenek egyedül. Mert ugye itt is arról szól, hogy van egy űrhajó, ami leválik a többiek közül, és ő kezdi el ezt az egész támadást, az egész ellenállást, hogy megszerezzék a terveket, és aztán az Új Remény című 1977-es részben történik aztán az meg, hogy ezeket a terveket felhasználva megsemmisítik a halálcsillagot, igaz? Igen. Luke az, aki az erőt felhasználva ezt igen. A végzetes lőért beviszi. Nekem nagyon tetszett, hogy a Rogue One az pontosan úgy végződik, mint ahogy az Új Remény elkezdődik. Ez nagyon magány volt. Igen, egyes szereplőket képesek voltak CGI segítségével megteremteni csak azért, hogy a lehetőleg zökkenőmentesebb legyen az átmenet a két film között, miközben azok a szereplők igazából már akkorára vagy nagyon megöregedtek, vagy meg is haltak. Igen, mint például Leiának a szerepét. Tehát az Új Remény története úgy kezdődik, hogy Leia hercegnő, aki megkapja ezeket a terveket a felkelőktől, már előre látja, hogy fogságba fog esni, hiszen Darth Vader a harcosaival már a hajón van, és ezért a terveket átadja a két droidnak, R2-D2-nak és C-3PO-nak, akik ezzel egy mentőkapszulában a Tatooine bolygóra menekülnek, sikerül kimenekítsék a terveket, és itt él Luke Skywalker, akinek fogalma sincs róla, hogy a hírhedt Darth Vader az ő apja, megveszi a droidokat, és megtalálja benne az üzenetet, ami Obi-Wan Kenobinak szól. És megtalálja Obi-Wan Kenobit ugyanezen a bolygón, átadja neki az üzenetet, és Obi-Wan Kenobi pedig elmeséli neki, hogy az ő apja is egy híres Jedi volt, akit Darth Vader ölt meg.
Mármint Luke-nak az apja. A tervekkel a kezükben aztán sikerül megsemmisítsék a halálcsillagot, időközben összetalálkoznak Han Soloval és Chewbaccával, akik csempészek, és ők segítenek nekik. Amikor odaérnek ahhoz a bolygóhoz, ahol a felkelők kéne legyenek, kiderül, hogy már az szétlőtte a halálcsillag, az egész bolygót. Ráadásul a halálcsillag az ő űrhajójukat is beszippantja, foglyulejti, ők elbújnak, aztán áruhában kijönnek, és megmentik Leát. Időközben azonban Darth Vader sajnos Obi-Wan Kenobit megöli. Igen. Amikor ők onnan aztán elmenekülnek, egy új bázist alakítanak ki a felkelők, ez már a Birodalom visszavág első perceiben derül ki. Egy jeges bolygón, és persze kis idő múlva ezt is megtalálja Darth Vader, és ezt a csomópontját is a felkelőknek megsemmisíti. Innen Han Solo Leával együtt és Chewbaccával együtt elmenekül, időközben Luke pedig ellátogat a Dagobah bolygóra, ahol Yodát keresi meg, mivel Obi-Wan Kenobi azt üzente neki, hogy Yoda lesz az a mester, aki majd őt kitanítja. Össze is találkozik Yodával, elkezdi a kiképzést, és időközben pedig Han Solo és Leia segítségére kell siessen, mivel őket elkapják egy árulás útján Darth Vaderék. Na most itt van az, amikor először szembe kerül az apjával, és aztán ennek a résznek a végén hangzik el a legendás mondat, hogy Luke, én vagyok az apád. Igen. Itt tudja meg. Érdekesség ezzel a résszel kapcsolatban, hogy a stáb annyira titokban tartotta, olyan hatalmas titokként őrizte ezt, hogy ez a fordulat bekövetkezik, hogy Darth Vader Luke-nak az apja, hogy még a stábtagok és a forgatócsoport és a színészek sem tudták az utolsó napig. Csak nagyon-nagyon kevesen, 2 vagy 3 tudták, és Mark Hamill, aki Luke-ot játszotta, ő is csak aznap reggel tudta meg, hogy ez így fog alakulni. A Darth Vadert játszó színész pedig egyáltalán nem tudta, mivel a hangot azt nem ő adta, hanem a szöveget egy másik színész mondta fel, ezért ő neki nem is kellett tudja, hogy mit mond, és ő végig azt gondolta, hogy valami teljesen más lesz a történetnek a csattanója, és nem pedig ez. Hát de nem olvassák el a forgatókönyvet? A forgatókönyvben másképp volt írva. Ja! Tehát a forgatókönyvben is másképp írták le. Szóval ez egy... hát... Mindenkit átvertek. Mindenkit átvertek, hogy ne kiszivárogjon, mert annyira nagy hype volt az egész körül, Értem. hogy nem akarták, hogy kiszivárogjon. Tök jó. Ja. Nagyon-nagyon féltek, hogy ezt megtudják a rajongók, és akkor lelőjük a poént. De így viszont... Még a színészeknek is meglepetés volt. Na most Han Solo, aki abba az óriás csiga fogságában van, vagy nem tudom, hogy milyen lénynek lehet ezt igazán nevezni. Én nekem egy ilyen kopasz csigára hasonlít a leginkább. Amúgy az eredeti részben, az eredeti felvételben ezt egy ember játszotta. Először gondolkoztak rajta, hogy milyen lenne, hogyha csak egy ember lenne, tehát nem ez az óriás csiga, kígyó valami, és fel is vették egy emberre, de aztán mégis megváltoztatták erre a fura lényre. Erre a löttyre. Ja. Van ez a slime, nem? Ez a... Igen. Lehet kapni, és avval szórakoznak a gyerekek. Na, ez valami olyasmi. Élő slime. Fúj. Ezt amúgy aztán 3 ember irányította belülről, tehát 3 ember mászott bele ebbe a... Hát látszott. Ebbe a bábba, és azok irányították, és aztán majd később mindjárt beszélni fogunk róla, hogy hányszor volt még megváltoztatva és javítva a Star Wars CGI effektekkel helyettesítették, hogy hitelesebb és hitelesebb legyen. Valahogy az a slime-szerű lény, az úgy néz ki, mint a Vízsepp mesterbe, az a csiga. Tényleg! Most így rémlik valami. A lényeg az, hogy ezt az óriás csigát a végén Leia öli meg, aki ő maga is a fogságába kerül, mikor meg akarja szabadítani Han Solót. Luke másodszorra is szembe kerül Darth Vaderrel. Időközben a birodalom egy újabb halálcsillagot kezd el építeni, és ez alkalommal, amikor Luke szembe kerül Darth Vaderrel, már Darth Sidious is jelen van.
aki ugye Palpatine kancellárból lett aztán ilyen csúf Sith Lord, amikor Anakin átállt a sötét oldalra, abban a harcban változott ő neki így át az arca, és megpróbálják átállítani Luke-ot a sötét oldalra. Mind a ketten, de... Nem sikerül. Igen, de Darth Sidious elkezdi ilyen villámokkal, meg ilyen elektromossággal, ami a kezéből lövel ki, kínozni Luke-ot. Igen. És addig kínozza, amíg a végén Darth Vaderben mégiscsak felkelnek az apai ösztönök, és megragadja Darth Sidious-t, és ledobja a mélységbe, megöli. Ezzel ő maga is halálos sebet szerezve, tehát saját magát is gyakorlatilag halálra ítéli ezzel, de mégis megmenti az egyszem fiát. Aztán egy szívbe markoló jelenetben végül leveszi a maszkját, és akkor egymás szemébe néznek, apa és fia, először és utoljára, és aztán ő meghal. Közvetlenül ezután megsemmisítik a második halálcsillagot, és a felkelők nagy része, hát a főszereplők mind megmenekülnek. Közben ugye Han Solo és Leia szerelme egyre jobban kibontakozik, és aztán mikor végül, mert egy darabig Han Solo ugye féltékeny Luke-ra, mert észreveszi, hogy Leia érez valamit Luke iránt is. Csak a teljesen félreérti az egész. Félreérti, azt hiszi, hogy vetélytársat talált Luke-ban, közben meg kiderül, hogy ugye Leia és Luke testvérek, ikertestvérek. És hát a végén mindenki ünnepel, és megjelennek a Luke-nak a nagy jedi mesterek szellemei. Tehát Yoda, Obi-Wan Kenobi és az apja is. És az apja is, igen. Érintőlegesen említettük azt is, hogy Han Solo-nak is volt ugye egy külön filmje. És abban a Solo című filmben tudjuk meg, hogy hogyan találkozik ő össze Chewbaccával, és hogy szerzik meg a Millennium Falcon. Tehát igazából csak ennyi az, amit megtudunk az ő múltjából. Meg azt, hogy honnan jön, egy nagyon-nagyon szegény környezetből jön, ahonnan elszökik, csempészként próbál valahogy életben maradni, és nagyon veszélyes küldetéseket hajt végre azért, hogy a végén pénzt szerezhessen, és megmenthesse a szeretett nőt. Beszéljünk most egy kicsit a szereplőkről. Han Solo-nak a karakterét igazából nem Harrison Fordnak akarták, hanem valaki másnak. Mégpedig több jelentkező is volt. Ott volt Kurt Russell és Al Pacino, csak hogy a legnagyobbakat említsük, akik szerették volna ezt a szerepet. Végül Harrison Ford kapta, ugyanis ő ott dolgozott, és segédkezett, már a meghallgatásokon is, és a végén egyszerűen rá kellett jöjjenek, hogy ő a legjobb erre a szerepre. Ezért aztán ő kapta meg. Leia hercegnőt például Carrie Fisher játszotta, és ugye azt már említettük, hogy Luke-ot pedig Mark Hamill. Ezen kívül ugye volt még Obi-Wan Kenobi, akit Alec Guinness játszott. Nem nagyon tetszett neki a szerep, tehát nem nagyon szerette. Igen, azt hallottam én is. Rengetegen spekuláltak rajta, hogy mikor Obi-Wan Kenobi meghalt, akkor azt a színész akarta, de aztán George Lucas egy interjúban mondta, hogy ez az ő ötlete volt, hogy ő meghal, mivel azt szerette volna, hogy az egész fókusz Luke-on van, mint főszereplő. Alec Guinness amúgy azt nyilatkozta egy interjúban először, még mielőtt Lucast is meghallgatták volna, hogy ő ott azt az ötletet Lucasnak, hogy igen, meghalljon Obi-Wan Kenobi. Aztán Lucas erre persze rácáfolt, és azt mondta, hogy sőt, nem is annyira volt tőle boldog, Guinness, hogy kiírták. Ugye említettük, hogy Darth Vadert nem egy, hanem két színész is játszotta, vagyis hát egy színész játszotta, és egy színész volt a hangja. A színész, aki őt játszotta, az David Prowse volt, aki pedig a hangját adta, az James Earl Jones. Neki nem volt amúgy nagyon sok munkája, ugyanis ő bement a stúdióba, néhány óra alatt felvette az egész film hanganyagát, már ami a Darth Vader szerepét illeti, és aztán szépen hazasétált a stúdióba zsebében a lóvéval. Igen, és azért ő... Hát ő nem annyira sokat beszélt. Hát ez az. Igen, és pont azért ő azt mondta, hogy az első verzióban a Star Warsnak nincs is benne a stáblistában, igen. Igen, mivel ő azt mondta, hogy ő nem csinált rengeteg mindent nem olyan sokban járult hozzá. Igen, ezért nem érdemli meg, hogy felsorolják, de aztán majd végül mégis oda tették. A Star Wars trilógia a mostani filmekhez képest kevesebbe került.
Az Új Remény például 11 millió dollárból készült. Ugye a mostani nagy filmek, mint a Harry Potter vagy a Gyűrűk ura, azok 200 milliós büdzséből készültek el részenként. Ehhez képest ugye a Star Wars apró pénzből készült el, ami többek között annak is betudható, hogy akkoriban még nem volt olyan CGI technológia, amellyel minden speciális effektet meg lehetett volna csinálni, ezért sok mindent sokkal egyszerűbben, stop motion animációval és makettekkel oldottak meg. Így aztán kevesebbe is került. Ahogy azonban a filmek egyre nagyobb elismertségre tettek szert, és az idő újabb lehetőségeket adott a különleges effektek valósághűbb megoldására, Lucas igyekezett kihasználni minden lehetőséget, hogy javítson a trilógia filmjein. Ezért több revíziót kapott a Star Wars trilógia, legelőször 1997-ben, amikor például erre a trilógiára még 12,5 milliót költöttek, csak azért, hogy mindent egy kicsit feljavítsanak. Amire akkor nem volt pénz, vagy ami azóta már jobb technológiával elérhető volt, és ebből csak 10 millió az Új Reményre volt fordítva, és ebből a 10 millióból pedig 3 millió kimondottan a hang jobbátételére volt fordítva. 2004-ben a DVD kiadása ismét belepiszkált majd a film különböző részeibe, változtattak ezt-azt, többek között kivettek néhány 1997-es változtatást is, tehát visszaváltoztatták az eredetire. A legjelentősebb változtatás azonban a Palpatine kancellár helyettesítése volt, mert hogy azt a szereplőt tették be, aki a prequelbe is játszotta a Palpatine kancellárt. Az eredeti szereplő az egy kicsit nevetségesen nézett ki, ugyanis egy ilyen nagyon fura maszk volt rajta, és meg aztán így ugye a folytonossága is egy kicsit jobban megvolt, hogy ugyanaz a szereplő játsza, mint az elején. Tehát a másik dolog pedig, amit már említettünk, hogy a trilógia harmadik részének végén, amikor megjelennek ezek a nagy Jedi szellemek Luke Skywalkernek, akkor már Hayden Christensen tették be az apja helyett, a régi szereplő helyett. Mindent átnéztek még egyszer, hogy jobb minőségű legyen a hang, jobb minőségű legyen a kép, amit csak lehetett. 2006-ban aztán az újabb DVD release-nél ismét javítottak, itt újra masterelték a teljes hanganyagát az egész trilógiának. 2011-ben pedig a Blu-ray verzió kiadásakor ismét belenyúltak, de itt inkább olyasmiket javítottak ki, amik az eddigi verziókban nem voltak annyira észrevehetőek, és a nagy felbontású Blu-ray-en pedig már igen. Mint például a halálcsillag felrobbanásakor a lérelés miatt keletkezett kék árnyalat, vagy a TIE Fighterek körül néha megjelenő négyszögletes úgynevezett box körvonalak, amik szintén ugye az animációnak köszönhetően voltak benne, de a régi nem annyira jó felbontású verzióban ezt nem vette észre senki. És aztán, ahogy egyre jobban tisztították, és egyre nagyobb felbontásúvá vált a film, akkor egyre jobban kijöttek az apróbb hibák. A legutolsó változtatás pedig 2019-ben történt, amikor a Disney, aki közben megvásárolta a jogokat George Lucas-tól, együtt az egész Lucasfilmmel tulajdonképpen, kiadta a Disney Pluson az egész Star Wars eposzt 4K-ban. Itt is leginkább olyan javítások voltak, mint a 2011-es Blu-ray verzióban, csak még alaposabban. Egyik jelenetben például rászállt egy légy a kamera lencséjére, és ezt egészen 2019-ig nem vették ki. Amúgy, mikor én megnéztem ezt a harmadik részt, akkor emlékszem, hogy még kétszer néztem, hogy várjál, most ki ez itt, amikor a szellemek feltűntek, hogy először nem hittem a szemben, hogy most tényleg az volt oda téve, most ez hogy van oda téve, mert hát mikor ez a film kijött, akkor a színésznő meg sem volt születve. Igen. Elég először még kicsit... Igen, de így már érted. Így már értem. Ennyiszer újra nyálaszták az összes felvételeket, és újra javítgattak rajta, hogy a lehető legjobb legyen. De szerintem nagyon-nagyon jó húzás volt. Néhány érdekesség az eredeti Star Wars trilógiával kapcsolatban. A Tatooine bolygós részt Tunéziába forgatták. Vagy például Harrison Ford a Jedi visszatérhez nem akart már visszajönni, mivel megunta egy kicsit a szerepet, de aztán sikerült rávegyék, és mégis visszajött, ezért is végződött úgy az 5. rész, ahogy végződött, mivel úgy tervezték, hogy nem is jön vissza.
George Lucas a Jedi mestereket a szamurájokról mintázta, ez látható is egy pár résznél, mikor így a villámkardokkal, vagy fénykardokkal, vagy hogy hívják. Lézerkardokkal. Az nagyon hasonlít a szamuráj kardokhoz. Igen, és ahogy harcolnak vele, az is egy kicsit hasonlít Igen. rá. Jött. Jól van, elérkeztünk akkor az értékeléshez. A Star Wars eredeti trilógiáját, az egész 3 részt együtt, Széli, te hanyasra értékeled? 9. 9-est adsz neki? Oké, Nóri? Én 8-as tudok. Tehát itt a romantikus szál valahogy nem volt olyan kiforrott, mint a prequelbe szerintem. Igen. Igaz? Igen. Meg azért nagyon meglátszott az, hogy ezt jóval régebben készítették. Jó volt, amint a sztori is jó, csak valahogy nekem az volt az érzésem, hogy nem mint a prequelben, hogy volt egy történet, és az tudtad pontosan, hogy mikor mi történik, és jó átlátható volt. Itt valahogy kicsit, nem tudom, nekem az volt az érzésem, kicsit össze-vissza ment. Igen, ezért adok én neki csak 7-est. Tududum. Tehát az átlag 8. Még így is nagyon ajánlott, és hogyha valaki a Skywalker szágát egyáltalán meg akarja nézni, elkezdi, akkor ezek kikerülhetetlenek. Muszáj ezeket is megnézni. Olyanok, amilyenek, sokat javítottak már rajtuk, de azért ne felejtsük el, hogy régi filmek már, és azért azt, hogy olyan régen mégis ilyen hitelesre meg tudták csinálni, azt szerintem értékelni kell. Igen. Azt mindenképpen értékelni kell. És velünk találkozhattok a legközelebb. Amikor is megbeszéljük majd, hogy mi történt a folytatásban, ami Az évelődő erő, az utolsó jedik és Skywalker kora. ez ugye jelen pillanatig a befejezése a Skywalker szágának. Ezt már teljes egészében a Disney dirigálta, tehát számíthatunk valami teljesen más élményre, még ha meg is próbáltak hűek maradni Lucashoz, de ugye megvásárolták tőle az egész Lucasfilmet és a Star Wars jogokat is, és innentől kezdve már azt csináltak, amit ők akartak. Ez nem is mindenkinek tetszett, ezt elárulom csak így előre, és aztán majd meglátjuk, hogy mi mit szólunk hozzá. Addig is vigyázzatok magatokra, ne felejtsetek el, Lájkolni. Feliratkozni. és nyomjátok meg a csengőt is. Sziasztok! Sziasztok!